Jó reggelt! Szeretetek volna egy olyan videót, amikor levideózom egy napomat, illetve levlogolom. Hát, ma szeretném ezt elkészíteni, mivel Bestiával megyünk terepre, úgyhogy most ezt fogjátok látni. És menjünk is Bestit etetni. Gyorsan nem találtam meg a saját sapkám, úgyhogy most a húgomét vettem föl, remélem nem fog haragudni. Hát szia, tündérkém! Hát szia, jó reggel! Jó reggel, cuki! Jó reggel! Jól aludtál? Kérem szépen, mi az a disznólik? Rendetlenkedtünk? Rendetlenkedtünk? Most pedig hozzuk neki az abrakot. Reggelire árpát kap, vacsorára pedig kukoricát. Fő a változatosság. Jön rá egy kis víz. Jó étvágyat! Te mit szeretnél, Bajtika? Te mit szeretnél, kicsim? Jól van. Jól van. Reggelire egyébként szénát kap, és lucernát keverve. Próbálom éppen leszoktatni őt a lucernáról, mert mostanában eléggé fölfújta őt, úgyhogy nem akarom, hogy bármi probléma legyen. Úgyhogy ezért. Mit röfögsz itt? Mit röfögsz? Kis kutyám. Finom? Finom, Bestike?
Viszek magammal egy patakaparót, ha bármi történne az úton, akkor legyen nálam. Úgyhogy tartsatok velünk, hogyha érdekel a túránk. Már úton vagyunk haza. Egy nagyon jó túrát tudhatok magam mögött. 14-en voltunk. Bestiával először voltunk ilyen nagy csoporttal, de nagyon élveztük mind a ketten. Jó edzés volt, az biztos. És remélem a jövőben minél több ilyen lesz. Úgyhogy körülbelül 10 perc és hazaérünk, majd otthonról jelentkezem. Na, elmostam a saras cuccokat, elláttam Bestit, kikészítettem a vacsoráját, lefürödtem, ettem, és most bekentem az arcomat, meg a számat, mert annyira kifújta a szél, olyan, mintha bevertek volna, pedig csak a szél fújta ki. Szóval most bekentem ilyen jó zsíros krémmel. Egy tipp, hogyha ilyen időben lovagolni mentek, akkor mindenképp előtte és utána is kenjétek be, mert én elfejtettem előtte, és ennyire kicsípte a szél. Úgyhogy ezt fogadjátok meg, ezt a tanácsomat, hogyha nem akartok így kinézni. Most pedig itt a barátom, és szerintem filmezni fogunk, aztán majd megetetem Bestit, és mára nincsen különösebb terv. Jó napot! Most én nem hagyja. Dehogy nem, hagyja. Hagyjuk a vacsorádat, kicsim, hagyjuk.
Sziasztok! Tegnap vágtam a videót, és észrevettem, hogy elaludtam, úgyhogy nem zártam le ennek a videónak a végét. Úgyhogy ezt most bepótoljuk Bestivel. Szóval nagyon szépen köszönjük, hogy végignéztétek ezt a videót. Reméljük, hogy tetszett nektek. Találkozunk a következő videóban. Addig is sziasztok!